Mihelis Norbertet láthattuk már vezetni szimulátor valánya mögött, és hétről hétre bizonyít a VTCC futamokon is. Sőt, a hungaroringi versenyen elérkezett élete 100. megmérettetéséhez. Hihetetlen, hogy milyen gyorsan telik az idő. Emlékszem még 2010-re, amikor Brazíliában kezdtem az első teljes évadomat, és hogy azóta eltelt már közel 5 év és 100 verseny, ez egyszerűen hihetetlen. Azt azonban még nem mutatta meg senkinek, hogy a közúton milyen vezető. Gondolhatnánk, hogy aki élete nagy részét 200 km/h felett éli, annak a crash sem szabhat határt. Azonban Norbi alaposan rácáfol a sztereotípiákra. Előfordult, hogy én is picit türelmetlenebb voltam. Nyilván volt bennem egy olyan versengési vágy, amit azt hittem, hogy a közúton kell kiélni. De amióta versenyzek, azóta teljes mértékben kiélem magam a versenypályán is. Sőt, kifejezetten elítéli azokat a sofőröket, akik megállás nélkül félelmet nem ismerve szalomoznak a sávok között. Nagyon nagy butaságnak is tartom azt, hogyha valaki mondjuk eszetlenül gyorsan hajt közúton. Nyilván mindenkinek vannak az életében azért olyan helyzetek, amikor oda kell érni időben egyik helyről a másikra, de amikor valaki aránytalan kockázatot vállal, azt nem szeretem, és egyébként szerintem elég felnőttnek kell lenni ahhoz, hogyha van már valaki megszerezte a jogosítványt ahhoz, hogy bizonyos helyzeteket felmérje, hogy pontosan melyik kockázat kell benne, és melyik nem. Mindemellett azért egy VTCC pilótával is megesik, hogy néha-néha lazában kezeli a kreszt. De előfordulnak olyan helyzetek, amikor nyilván nagyon kis mértékben, de hát én is léptem már át sebességkorlátot, én is kaptam már gyorshajtásért csekket, ugyanakkor soha nem veszélyeztettem senkit a közúton. Norbi hatalmas népszerűségnek örvend hazánkban, így elkerülhetetlen, hogy felismerjék az utcán, vagy éppen vezetés közben. A rendőrök azok szinte kivétel nélkül megismertek, és igen, előfordult már olyan, hogy kisebb szabálytalanságnál, amikor nem volt mondjuk bekapcsolva a világításom napközben, akkor megállítottak, és így figyelmeztetéssel megúsztam. De nem csak egy-egy igazoltatás alkalmával derül fény Norbi kilétére, sokan egy másik autóból kiszúrják a pilótát. Az előfordult, hogy megálltunk valahol lámpánál, vagy akár az autópályán, egymás mellett elhaladva átintegettek, de olyan nem fordult még elő soha, hogy valaki most azt mutatta volna, hogy ő versenyezni szeretne. Láthatjuk, hogy Norbi azért igyekszik betartani a szabályokat. Nem úgy Vadon Jani, aki ha létezik lesz a repülőgép pilótáknak, annak néhány pontját biztosan megszegte, mikor egy vadászgép fedélzetén folyamatos fényképezgetéssel szórakoztatta magát. Igen, szelfiügyben én folyamatosan gyakorlópályán állok, de tényleg ez volt, váltottam néhány SMS-t egyébként még a feleségemmel. Na de ne szaladjunk ennyire előre. Adja magát a kérdés, mit keresett Jani a levegőben? Ezt a kis merényletet Balázsék találták ki ellenem, azon az értekezleten, amin felmerült, hogy egyikünk repülhet majd egy harci repülőgéppel, vagy egy egykori harci repülőgéppel, azon én nem voltam ott. És akkor megkérdezték, hogy ki lenne erre szerintük alkalmas, akkor egyöntetően egy kétharmados többséggel Feri és Balázs úgy döntöttek, hogy legyek én. Janinak így nem volt más választása, repülnie kellett, minden félelmét legyőzve. Márpedig abból rengeteg volt. Én inkább úgy szeretek földközelben maradni, tehát amikor először hallottam, akkor így ilyen nagyon ambivalens érzéseim voltak a dologgal kapcsolatban. Egyik pillanatban szerettem, a másik pillanatban meg elkezdtem rettegni, aztán megint szerettem, aztán megint rettegtem. Egy kicsit olyan volt az érzés, mint amikor először találkoztam az anyósommal. Ezúttal azonban még az anyóssal való találkozásnál is komolyabb kihívás előtt állt, de végül repülőre pattant. És nem bánta meg. Zseniális volt, de folyamatosan kapaszkodnom kellett, és szakadt rólam a víz, és küzdöttem rettenetesen, hogy helyén maradjanak a szerveim, hogy megismerjem majd legalább a fogorvosom a fogképem alapján. Jani tehát épségben földet ért, és arról, hogy a levegőben valójában mennyire is viselkedett nevéhez méltón vadul, azt a sokat látott vadászgéppilóta Filip tudja leginkább leírni. Folyamatosan beszélt az alatt a 15 perc alatt, amíg repültünk. Közben persze kiabált, sikoltozott, de szerintem élvezte. És remélem, hogy a nézők is legalább annyira élvezték a földön, mint ő a levegőben. Úgy tűnik tehát, hogy Mihelis Norbi és Vadon Jani is a földön érzik magukat igazán otthon. És ki tudja, lehet, hogy a levegőben Norbi is egy kicsit megvadulna.